Mi lenne akkor, hogyha egy szobába bezárnánk több millió szúnyogot? A mai videóban elhoztam nektek, srácok, PBS Terrának a videóját, aki ellátogatott egy Mosquito-gyárba. Nagyon fontos, kérlek, még mielőtt elkezdjük, hogy iratkozz fel erre a csatornára, mert ha nem iratkozol fel, akkor nem leszel feliratkozva. Szúnyoggyárral fogunk ma foglalkozni. Bemennél ebbe a szobába? Hát szerintem ezek úgy szétcsípnének, hogy azt nem élet túl. Oh, that's so many mosquitoes. Anyás milyen hangja van. Ezt figyeld. Oh, that's so many mosquitoes. Nem láttam még én sem a videót, angol videó van, de ott a magyar felirat, úgyhogy örüljél. Oh, I just... Uá, kiráz a hideg. Utálom a szúnyogokat. Szúnyog az az állat, amit így... Atya! At that many mosquitoes. Ah. Right now, we are producing mosquitoes for a project in the third largest city in Colombia called Cali. Valaki kérdezi, hogy már gyártják a szúnyogokat, nincs elég? Amúgy nem tudom, szerintem ez biztos, hogy egy ilyen... Ez Kolumbiában van, mint mondtam most a csávó. Ez biztos, hogy valamilyen experiment, vagy ilyen tudományos kísérleteket csinálnak itt a szúnyogokkal. And we are sending around 17,000 tubes, 4.5 4,5 millió szúnyog. Per week. per week. Hetente 4,5 millió szúnyog. Én ahol lakunk, rengeteg szúnyog van. Human footprint has taken me to some weird places. But I never thought I'd see the inside of a mosquito factory. For that matter, I never imagined that was even a thing. But here in Colombia, they're breeding and releasing mosquitoes by the million. De miért? Amúgy miért tenyésztik? Erre még mindig nem érek rá. Ez egy jó kérdés volt, valaki itt beírta. Blew my mind. I'm Shane Campbell Staten, and this is Human Footprint. Hello! If Colombia. you're bitten by any mosquito here, you're not gonna get any disease. This is the safest place of Colombia. We're being bitten by a mosquito. Képzeld el, benne lenne véletlenül egy szúnyog, amiben van ilyen malária. És úgy elterjedne. De nem, itt azt mondják, hogy oké, minden safe. Szóval, ha meg is csípít egy szúnyog, no worries. This is Nelson Grisales. He never misses a chance to take his wife salsa dancing in the nightclubs of Medellin. És amúgy van 4 millió szúnyogja. By day, Nelson's a medical entomologist focused on preventing mosquito-borne diseases. Aha, értem. Gondoltam, hogy ilyesmiről lesz szó. Mosquitoes kill Ráz a hideg? Engem annyira nem, pedig azért szúnyogokat utálom, de azért annyira more nem. people in the world than any other animal. Az Right igen. now, we have in the Americas more than 10 million cases of dengue this year. Breakbone fever is a devastating viral disease that's endemic to tropical regions De around the ocsvány world. egy állat. And it's becoming more common as the world grows warmer and more urban every year. In 2024 alone, dengue killed over 10,000 people and infected 14 million. Jesus, ez ilyen para a szúnyog? Transmitted by a mosquito called Aedes aegypti, which can also carry yellow fever, Zika, and chikungunya. Emlékszem, régen volt egyszer velem olyan srácok, megcsípett egy szúnyog, rászállt a kezemre, és megvártam, hogy meddig tudja kiszívni a véremet, és a szúnyog addig szívta, hogy kiszakadt a hasa. De ezeknek semmi eszük nincsen, ezek csak szívják a véredet, addig, amíg szét nem robban a hasa, és így megdöglött. Exactly what is a vector? So a vector is an organism that can transmit a disease from one host to another. And the way mosquitoes share pathogens with us, Ondorító. you're not gonna like it. People Shit. Azt nem értem, hogy tud úgy csípni, hogy nem érezzük. think that they are only suckers. They only suck. Miért van úgy lefordítva, hogy csak szarnak? Suckers. They only suck. That's not true. First, they inject anticoagulant. They inject okay. analgesic, so you don't feel they are biting you. Értem. They're not only sucking your blood, they're also basically spinning on your blood. It was gross before, and I didn't appreciate it, and now it's grosser. That's what Nelson and his colleagues at the World Mosquito Amúgy eskü jól néz ki. Mármint, hogy szerintem ez egy érdekes munka. Főleg, hogy értesz hozzá. Program Szerintem ez are extra. trying to do. Képzeld el, szúnyogokat. We do Rock not shore control end. mosquitoes. We use a bacterium called Wolbachia that is present in more than 50% of the insects described. In other words, over half of all insect species have these Wolbachia bacteria living inside their cells. Oh shit. De mit szívnak? Mivel etetik? Mivel etetik? Beraknak oda egy random
állattetemet, és akkor azt ott kiszívják, vagy öntenek be vért? Mivel etetik a szúnyogokat? Now, Aedes aegypti doesn't have its own strain of Wolbachia, not in nature anyway. But when researchers infected them with Wolbachia from fruit flies in the lab, they discovered something pretty amazing. Az vér, nem? Az ott olyan vérgyúznak néz ki. Igényes videó, jó videó, jó videó. Wolbachia is inside the mosquito cannot transmit very effectively all of these arboviruses. So a mosquito carrying Wolbachia can bite a dengue-infected human without transmitting the virus to its next victim. Oké. Megfertőznek szúnyogokat egy ilyen Wolbachia valamivel, hogy ne tudják megfertőzni az embereket? Azok a szúnyogok? Először mi fertőzünk meg titeket? Hogy ti ne tudjatok megfertőzni minket? But only if the bacteria would spread in a wild mosquito population. Wolbachia isn't contagious like a cold. Instead, mothers pass it to their offspring through the egg. But Wolbachia... Na de várj, és akkor hogyan legyártanak itt van a factory, legyártanak, kitenyésztenek itt 4,5 millió szúnyogot ezzel a Wolbachiával, és utána azt kiküldik a szabadba? I want to say flagellum? It's something called cytoplasmic incompatibility. Basically, these bacteria can change how mosquitoes reproduce. Infected females produce infected young, whether their mate was infected or not. Uninfected females mating with infected males don't produce any young at all. So with every generation, a greater proportion of the mosquitoes carry Wolbachia until the whole population is infected. Oké, szóval először mi szétfertőzzük a szúnyog populációt, hogy ők utána ne tudjanak minket, vagy kevésbé tudjanak minket megfertőzni mindenféle rosszal. Mondj az a durva, hogy a hímek csak 2 hétig élnek, a nőstények 1 hónapig, ez nem fair. Hát figyelj, azt veszed a való életben, és szerintem a nők tovább élnek. The program's goal is to trigger this bacterial chain reaction by releasing huge numbers of Wolbachia-infected mosquitoes. They mass-produce the mosquitoes in this biofactory, from eggs to aquatic larvae to flying, biting adults. Male mosquitoes are happy to eat sugar water. Cukros vizet esznek? Females, they're out for blood. Na azért mondom, honnan jön a vér? If I were in there, how long would it take? Na erre kíváncsi vagyok. Before I... Szerintetek mennyi idő alatt, ennyi szúnyog, mennyi idő alatt készít ki egy embert? Én szerintem 1 óra. 1-2 perc. 2 perc? Azt mondjátok olyan gyorsan? Szerintem fél óra alatt, ha fél órát bemész egy ilyen szobába, szerintem meghalsz. Look like a mummy. I would say the mosquitoes are hungry, no more than an hour. No one's gonna volunteer 1 óra. Milyen halál lehet? Itt szúnyogok for szétmarnak. that job. So Nelson and the team feed the females with blood donated by local blood banks. És rárakja az ilyen nagyon vékony háló tetejére, és azt szívják át. Úristen, de para ez. Jézusom, de para ez. They are furious. They are really going at it. Azt az állat. After a hearty A dögök. Jézusom. Once we have the egg, Azok tojások? Ezt így le tudják szedni? Úristen, ez az egyik legjobb videó, amit ebben a hónapban láttam. then those dry eggs can be swept, put into capsules with a little bit of food, and then shipped to any other country that needs it. This one facility can produce Ja, hogy még ki se keltek a szúnyogok, de már el tudják küldeni más országba, értem? Ha kimegyünk mondjuk a kertbe este, Márti szétcsípik, én bejövök 2 csípéssel. Maximum. 30 to 40 million eggs per week. Today, the World Mosquito Program is working in more than a dozen countries. And that means convincing local communities that a solution to their mosquito problem is releasing more mosquitoes. Na jó, de egy idő után viszont el fognak szabadulni, nem? Idő után nem lesz túl sok szúnyog. The beauty of this is that we explain people, look, we only want to have 20 weeks of releases. Hallod, kiengedik, a szétmarad. And after those 20 weeks, your community is going to be Volt futár. Volt futár, hozzá a szúnyogokat. Valaki rendelt szúnyogot. protected for decades. On the ground, that outreach is led by local community workers.
like Mayuri Betancourt. Es muy loco porque... De az a baj, hogy itt ugye csak azok a szúnyogok lesznek, úgymond nem fertőzőek, akiket ők kiengednek, vagy pedig a kiengedettekből, akik szaporodnak. Akik már kint vannak és fertőzöttek, őket nem tudják már kezelni, nem? Mert abban kevesebb az antitest. Alright. És ha valami balul sül el és mutálódnak, mint a Covid vírus, amúgy igen, ez is... Nem tudom, azért néha így a természettel szerintem óvatosan kéne így kísérletezni. Nem vagyok tudós, nem értek hozzá, szóval biztos figyelnek rá, csak azért ezekből már voltak gondok, igen. Siempre nos han dicho el mosquito no, ese mosquito es malo. Entonces decir que vamos a liberar el mosquito fue como, cierto, no es lo normal. Entonces, pero ya después de que entendimos cómo era que funcionaba, dijimos, yo quiero ser parte de él. Today, the communities involved are seeing results. Colombian cities where Wolbachia-infected mosquitoes were released have far fewer lab-confirmed dengue Oké, cases. ezek szerint működik. And in 2021, a larger randomized study in Indonesia found that releasing the mosquitoes reduced the chance of a person contracting dengue by 77%. Wow, So the World az Mosquito nice. Program looks like a success story, but some experts have doubts. Na, azért mondom, vannak kétségek. Tuti jön itt majd valami. Vége lesz a világnak, vagy valami elszabadul egy új vírus, vagy valami. I think if there's one thing that defines humans, it's our ability to twist the environment to suit ourselves. This is Jason Razgon. In his home workshop, he's got a knack for repairing vintage pocket watches. Jason studies mosquitoes and the diseases they carry. Oké. When the world mosquito... Azért ez kettő érdekes munka, így egybe, hogy amúgy vintage órákat szerelsz, meg reparálsz, de azért még kicsit szúnyogokat is kutatsz. ...program first showed that Wolbachia could block dengue transmission, he was intrigued. And since we'd been working on Wolbachia for a long time, we've been working on West Nile for a long time, it seems sort of a natural thing to kind of put those two questions together. We were basically, honestly, trying to jump on the bandwagon. Jason was working with Culex tarsalis, a mosquito... Mi ez? Culex? Már össze-vissza vírusoznak, hát hozzá sem mernék nyúrni. Developed techniques to artificially infect that particular mosquito with Wolbachia. When we did that, we found something a little unexpected. The mosquitoes that were infected with Wolbachia actually had a greater probability of becoming infected with West Nile. Ezért óvatosan kell itt kísérletezni a természettel. Mert itt ugye azt mondja, hogyha van ez a nyugat-nílusi vírus, hogyha úgy megfertőzik azokat a szúnyogokat ezzel a Wolbachiával, akkor viszont sokkal nagyobb lesz a valószínűség, hogy azt elkezdik terjeszteni. Kiengedsz 4,5 millió szúnyogot, amik amúgy azt mondják, hogy hát ez jó a denguláz, azt hiszem denguláznak hívják, denguláz ellen, denguláz? A láz ellen, akkor kiderül, hogy amúgy viszont a nyugat-nílusi vírust, vagy nílusi vírust, tudjátok, milyen vírusok vannak már itt, sokkal jobban terjeszti. Jason and other researchers dug deeper and found that Wolbachia could affect mosquito-borne... Mi az a Wolbachia? A Wolbachia nemzetségbe tartozó baktériumok obligát intracelluláris szimbionta szervezetek. Így már értem. Mehetünk tovább. Minden világos. Abszolút. Tökre egyértelmű. ...viruses in a variety of ways. You can have highly variable results depending on what mosquito or what arthropod you're talking about. Variation in environmental factors, such as temperature, relative humidity. In other words, there are a lot of factors at work and a lot of opportunities for those factors to interact in ways we can't easily predict. Képzeld el, hogyha véletlenül megfertőznek egy szúnyogot, és azért mostanában, srácok, nem olyan régen volt egy ilyen világjárvány, szóval azért erre nem olyan kicsi az esély. Elterjed, és így nem tudod megállítani. És a szúnyogok elterjednek, és lesz olyan hely, akár olyan kontinens, város, falu, ahol egyszerűen nem tudsz lakni, nem tudsz lemenni a boltba, nem tudsz kimenni a házból, mert abban a pillanatban, hogy megcsíp téged egyetlen egy darab szúnyog, megnyekkensz. Semmi esély erre. Szerintem a mai világban azt nem mond nekem, hogy annyira nehéz lenne egy fertőző szúnyogot létrehozni. Srácok, embereket küldünk a Holdra. Miből állna egy mérgező szúnyogot gyártani? Ez az arany mondat a mai videóban. Blocks one pathogen, but might have no effect on a different pathogen or even the opposite effect on a different pathogen. And so those are the kind of things that concern me a little bit when
these things are being released into natural populations. And as someone who likes to understand how things work, Jason has another concern. We still don't really have a good handle on what the actual mechanism of how Wolbachia blocks pathogens in mosquitoes. De mi? Most kajak a volt futár, szórja szét? Idézőjelben volt futár. Van egy random szúnyogos bácsi, aki a motorral megy és szórja szét a szúnyogokat a városba? Worried that we might not know enough to intervene or even recognize if something's gone wrong. Now, it should be said, not everyone shares Jason's reservations, but his concerns do illustrate why communities should approach these solutions with eyes wide open. That's something Jason says the World Mosquito Program does really well. The public engagement and the public participation was never done as an afterthought. It was baked into the very foundation of the project from the very, very beginning. I think that's a model for how these things need to be done. So while I might not agree... Mi meló ezt a videót megcsinálni amúgy? Ebbe parások meló van. With every sort of technical decision that they make, I really want these things to work. These are devastating diseases. They affect, you know, billions of people. And sometimes it's very difficult to know, you know, when it's time for knowledge and when it's time for action. In a weird coincidence, the very first place these Wolbachia-infected mosquitoes were released was in northern Queensland, the epicenter of the world's most notorious biocontrol disaster. The cane toad, brought to Australia to eat sugarcane pests, Azért mondom, lehet, hogy itt a békák megnyekkentek. was both a biocontrol failure and an ecological catastrophe, spreading across the continent in devastating native ecosystems. A békák, srácok, nem csak bogarakat esznek? Ez itt magában lögyből egy egész gilisztát, vagy valamit. Hát bele se fér. Hogy akarja ezt megenni? Ilyen képet én még nem láttam az interneten, mint amit most itt nézünk. In terms of biological control itself, it has deep ethical implications. And we have seen in the past, there are numerous examples of how it can result in unforeseen consequences. Nelson and his colleagues don't take their work lightly, but they think the benefits of controlling dengue outweigh the risks. In the city we are right now, we have around 2,300 cases this year. Okay. One of the lowest incidents in the country. I think what we're doing is the right thing. And communities around... Na jó, csak hogyha meg ugyanakkor igen, ott volt a másik tudós, aki meg azt mondta, hogy a másik vírus meg felerősíteni, hogy olyan szúnyogok kerülnek oda. Around the world seem to agree. Thanks for watching, everybody. I'm excited to... Nice van! Nice van! És erre a csatornára lehet visszanézünk majd még, ez össze volt rakva. A videó végére hoztam nektek, srácok, egy ilyen vidit. Ez figyeld. Ez az, amikor berakod a kezedet sok szúnyoghoz. A hideg kiráz. Na ez hogy fájhat? Ez hogy fájhat? Hogy bírja nem mozdítani a kezét? Megmutatja, hogy utána milyen? Ennyire beduzzadt a keze, vagy ezt rosszul látom? Vagy alapból ilyen kis tucis keze van? Kár, hogy nem mutatja meg rendesen. Vagy lehet itt már ennyire be van neki duzzadva. Írjátok meg, srácok, hogy mit gondoltok erről, meg eleve összességében arról, hogy így az emberek így a természettel, meg az állatokkal kísérleteznek, hogy ti ezt hogy látjátok. Aztán, ja, ilyen szúnyogsprayvel fújjátok be magatokat a mai videó után, hogy aztán este baj legyen. Köszönöm szépen a figyelmet, iratkozz fel a Reakció csatornára, jó? Azt megköszönném még, mert az fontos, és találkozunk egy következő videóban. Hello!